A Szent Angéla Magyar Kórus a Szent Év előkészületei miatt Rómában járt, és a magyar dallamokat természetesen Ferenc pápának is megmutatták. Magyarország Szentszéki Nagykövetsége és a Római Magyar Akadémia szervezésével a Szent Év előkészületei keretében a Szent Angéla Kórus több helyszínen is fellépett az Örökvárosban. A szerdai általános kihallgatáson Ferenc pápát örvendeztették meg a Salve Regina című mű eléneklésével. A Szentatyával való találkozó élményéről a kórus vezető karnagy Menus Gabriella számolt be televíziónknak. Nem is lehet szavakkal kifejezni azt az érzéshalmazt, amit megéltünk. Mindannyian ott voltunk az Eucharisztikus Kongresszuson, annak idején Budapesten, és találkoztunk akkor is a Szentatyával távolról, amikor a pápai látogatáson volt, de az, hogy méterekre tőle, az, hogy velünk fényképezkedik, és van egy fotó, amikor kifejezetten azért ült oda, hogy velünk lefotózhassák, ez önmagában egy olyan megtiszteltetés, hogy kimondhatatlan. És ráadásul az, hogy a mi nemzeti ünnepünkön október 23-án magyar zarándokokként kaptunk lehetőséget arra, hogy énekeljünk valamit a Szent Péter téren. Egy olyan motettát választottunk Liszt Ferenctől, aki élete utolsó egyharmadában rengeteget élt Rómában, és az egyházi műveinek a nagy többségét itt komponálta. Egy motettát, Salve Reginát választottuk, Máriához szóló, október úgyis Mária hónapja, és tudjuk, hogy a Szent Atya is nagyon közel érzi magához Máriát. December 24-én Ferenc pápa hivatalosan is megnyitja a jubileumi Szent Évet, de az előkészületek a rendkívüli eseményre való lelki ráhangolódás már elkezdődött Rómában. A Szent Angéla Kórus ezért úgy válogatta össze műsorát, hogy a helyi közösséget is megszólítsa. Céljuk az volt, hogy az olasz egyházi művek eléneklésén túl a magyar egyház és a magyar kórus ének kultúrájába is betekintést engedjenek. Fő üzenetünk ezzel a koncerttel az volt, hogy a zene maga a béke, egy lélekemelő dolog, énekelni pedig Istenhez visz közelebb, és azt hiszem, hogy a Szent Évre való felkészülés egyébben nincs is más fontosabb dolog annál, mint hogy szívünket közelebb vigyük is a jó Istenhez, és hogy ezen az univerzális nyelven keresztül is igyekezzünk összekapcsolódni egymással. Úgyhogy elsősorban az éneklés szeretetét és a jó Istenhez való közelebb kerülés üzenetét igyekeztünk elhozni ezzel a koncerttel. A jubileumi év különleges kegyelmi időszaka keresztény egyház életében. A Szent Szék nem csak lelkiségi, hanem számos kulturális programmal várja a Vatikánba és az Örökvárosba látogató több millió zarándokot. Ezek között a magyar tehetségek is bemutatkozhatnak, zenével, fotókiállítással gazdagítják a magyarok a Szent Évi eseményeket. 25 évente rendezik meg a Szent Évet, muszáj, hogy megmutassuk a magyarságunkat, és nem csak azért, mert ez kötelezőnek érzi szinte minden olyan állam, ahol fontosak az alapvető keresztény értékek, hanem azért is, mert így tudjuk megmutatni, hogy mit jelent 21. században magyarnak lenni. A 21. századi magyarság tele van meglepetéssel, kultúrával, szépséggel, és olyan estékkel, mint ez is. Most megmutatta egy kórus, hogy mit jelent a barátság, mit jelent alumninak lenni egy iskolában, mit jelent, ha több generáció együtt énekel? Fantasztikus esténk volt. A római templomokban és a Vatikánban bemutatkozó kórus a Szent Angéla Ferences Gimnázium végzős diákjaiból és tanáraiból alakult 2009-ben Budapesten. Menus Gabriella karnagy vezette a 40 fős alakulatot, akiknek fellépéseit örömmel fogadta a római közönség.